Sziasztok! Üdvözlöm mindenkit! A videómat a felvételiző hallgatóknak készítem. Én BG hallgató vagyok, a kereskedelmi vendéglátóipari és idegenforgalmi karon, így az érettségi vizsgálatok előtt mai napon szeretném veletek megosztani a BGE hallgatói életét. Hányszor hallottál már a véget nem érő bulik, szerelmek, csalódások, sőt életre szóló barátságok születésének korszakáról? Az egyetemi évek valóban olyan közeget és időszakot jelentenek, amikor sok lehetőség vár, új dolgokat próbálhatsz ki, rengeteg emberre találkozhatsz, megismerheted magadat, a képességeidet és határaidat, miközben tanulsz. Ezeket az élményeket mind a BGN megszerezheted. Nálunk az egyetemi évek egyáltalán nem csak az előadótermi, a szemináriumi vagy szakkolis munkáról, a tanulmányi kötelezettségekről szólnak, hanem a közösségi programokról, sport eseményekről, bálokról és karibulikról is szólnak. A golyatábor a legjobb alkalom megismerkedni a leendő évfolyamtársakkal és fejes ugrani az egyetemi életbe. A golyabál minden karunkon régi hagyomány, nyitó tánc, elegáns báli ruhák és hatalmas bulitra garantált. A szakmai konferenciákat, workshopokat és évközi kulturális programokat is szervezünk. Várjuk szeretettel mindenkit a BG-en, itt lesznek a legszebb emlékek az életetekben.